Andalúziai kutya. Buñuel, Salvador Dali, perecával kettévágott szem, szamártetem a zongorában, angyákkal megtelő marok, a szürrealizmus hajnalának furcsa, borzongató installációi. Egyetem, auditorium maximum, negyed évszázaddal ezelőtt lógunk a csilláron és forog a Buñuel film, és mi tele vagyunk kérdéssel és titokkal, borzongásokkal. Most megjelent Szabó Zé Pál könyve, amely ezeket a titkokat, kérdéseket és borzongásokat válaszolja meg. Lázadás a halál ellen címmel bevezet minket Buñuel hermetikusan elzárt világába, és azok mögé olyan mélységek közé, amelyeket nem is sejtettünk és nem ismerhettünk. Ha azt mondanák nekem, 20 éved van hátra, mit akarsz csinálni hátralévő napját 24 órájával? Azt válaszolnám, adjatok 2 óra aktív életet és 22 óra álmot. Imádok álmodni, még ha lázálmok is az álmaim, már pedig legtöbbször azok. Tele vannak akadályokkal, melyekkel újra és újra szembe találom magam, de nem bánom. Állítólag belülről valósággal bombázzák az álmok az agyunkat. Hullámokban törnek rá, valóságos vihart kavarnak. Egyetlen éjszaka alatt több milliárd kép merül fel benne, és e képek azonnal szétfoszlanak. Elveszett álmok permet felhője borítja a földet. Nincs, semmi sincs, amit meg ne álmodott volna valaki egy éjszakán, csak hogy aztán el is felejtette. A szürrealisták az álmot fontos elemnek tekintették az alkotó folyamatban. Az álomban jelenik meg az az elrejtett valóság, az a másik világ, a vágyaink világa, amit a szürrealisták kerestek. Úgyhogy azért ünnepelték a filmet, amikor megjelent. Ugye a bemutatón Buñuel köveket rakott a zsebébe, hogy megdobálja a közönséget, hogyha nem megfelelő lesz a fogadtatása a filmnek. Ehhez képest zajos sikere volt. Ez a film 2 álom találkozásából született. Dali meghívott, hogy töltsek néhány napot Figuerasban, és amikor megérkeztem, elmeséltem neki, hogy nemrég egy keskeny felhővel álmodtam, mely kettévágja a holdat, és egy borotvával, mely belehasít egy szemgolyóba. Erre ő elmesélte, hogy az előző éjszaka hangyákkal teli kezet látott álmában. Hozzátette, mi lenne, ha csinálnánk egy filmet ebből kiindulva? Ez egy nagy vita, amit nem is fogunk tudni valószínűleg eldönteni, hogy kinek a műve ez a film. De ha megnézzük Dalinak az életművét, akkor láthatjuk azt, hogy azok a motívumok és az a témavilág, ami a filmben szerepel, már jóval a film előtt megtalálhatók Dalinak a festészetében. És hogyha megnézzük a teljes életművet, akkor azt látjuk, hogy a teljes életmű végig körül a téma, ebbe a témakörben mozog, ugyanezek a motívumok variálódnak, fogalmazódnak újra a Dali életműben. A forgatókönyvet nem egészen 1 hét alatt írtuk meg egy nagyon egyszerű szabály alapján, melyet mind a ketten elfogadtunk. Egyetlen olyan ötletet, egyetlen olyan képet sem vehetünk be, mert racionális, pszichológiai vagy kulturális alapon meg lehet magyarázni. Csak olyan képet szabad elfogadnunk, mely minden magyarázható ok nélkül lenyűgöz bennünket. Elég régen foglalkozom a filmmel, és mindig újat nyújt a számomra, állandóan viaskodok az értelmezésével. Ennek ellenére nagyon egyszerűen meg lehet fogalmazni, hogy miről szól. Egy fiatal ember vágyteli közeledését látjuk a nőhöz. Az elvesztett anyját keresi benne, a nő pedig egy fiatal férfit akar magának, akibe szerelmes lehet, akivel lefeküdhet. A fiú pedig retteg a szexualitástól. Ezt a küzdelmet látjuk, amit folytat a fiú a nővel azért, hogy a nőt anyaszerepbe kényszerítse, a nő pedig mindenáron az infantilis fiatal fiúból egy fiatal férfit akar a maga számára varázsolni. És a film cselekménye itt ér véget, amikor ez a küzdelem eljut erre a tetőpontra, és a következő pillanatot már nem látjuk. Az az ellentét, ami férfi és nő közt jelenik meg a filmben, illetve általában a férfi és nő, mint egymást kiegészítő ellentétpár, ez a világban benne lévő ellentétet fejezi ki. A férfi
a szellemi erőket képviseli ebben a mitoszban, a nő pedig az anyagi, az érzéki, a lunáris erőket. A férfi feladata ebben a mitoszban a lunáris alsó erők legyőzése, az anyag átszellemítése. Erről szól a film tulajdonképpen. Ez az üzenete a számunkra, hogy az embernek ez a feladata, hogy a művészetnek ez a feladata, hogy a világnak a megbomlott egységét helyreállítsa.